Ági, kussoljál! Nekem te nem mondjad, hogy megyünk le. Mi az, hogy azt mondod, hogy kussoljál? Ezt a pálmatartóknak veszem föl. Nem érdekel a pálmatartók, én vittem nekik az ebédet. Tényleg nézzétek meg ezt a majmot, ő hozta a kaját. Vágtok föl a pálmáról. Dióér. Dióér, azt mondják. Szép, kristálytiszta víz. Fú, de gyönyörű. Oda át úszunk dagat. Hajad! Abban szerintem több mint 1 kilométer. Az ott? A parttól. Ott kb. Mindjárt látod az embereket, hogy küzdenek. Háló! Was ist dit, Totos? Totos vagy Thanos? Fúj! Que szara, te szara, beszara. Én leszárom, hogy mit mondjál. Ott van valami halászhajó. Hogy? Ott a sarkon. És az undorító volt a tegnapi, nem? Mint a halak? Pita! Elkurod a látványt. Tudjátok, ha menjek le, kicsit. Igen, magammal az órát. Ez hány méter lehet? 8-10? Ez. 10? De láttad a kicsiket kiültetve? Láttam, 2 datója volt, ott megálltunk, igen, én is kiszúrtam azonnal. Szerencsétlen meg van égve, gyökéri tüzet rakott. Valami buzi, de Ott benne az egész. törzsét is izé van. Ja, összehezíti. Hú, de szép innen föntről, ez nagyon szép. Itt lehetne az apartman. Ez nagyon szép volt ez a kis falu itt lenn. Mit? Szép volt ez a kis falu itt lenn. Ez olimpiáda. Gyerekek, arról volt, hogy itt találkozunk. De kurvára nem ide jöttek.